Ruiz Reas, que juega desde Ecuador. Sistem kiloz, Firuza Yesebayeva, Uzbekistan, Brussel, Kabasavutos. Obedi Blue, Kabasavutos, the world champion, two-time European champion.
Valószínűleg említették a mérkőzésünk, technikai buszsajnálatok között Kossuth. Will that be the winner or lose comes from Turkey? The next match is on the men being 62 kilos, Uriah Irina Kaliako, Ukraine, and Omarayo Kolabola, Bulgaria. A viszont a következő mérkőzésén szolgálja. Pirosban az ukrán Kapuliákról, ellenfele pedig Nigériai Eszter Ulalán. Egyszerűen birkozott a nigériai kislány oldalóval, és akciódúsan. Kíváncsi vagyok most, mit mondja.